Jézus, másodszor esik el a kereszt súlya alatt. Imádunk Téged, Krisztus, és áldunk Téged, mert Szent Kereszted által megváltottad a világot. Izajás próféta könyvéből, úgy nőtt felelőttünk, mint a hajtás, és mint a gyökér a szomjas földből. Nem volt sem szép, sem ékes hiszen láttuk. A külsejére nézve nem volt vonzó. Megvetett volt. Utolsó az emberek között, a fájdalmak férfia, aki tudta, mi a szenvedés. Olyan, aki elől iszonyattal eltakarjuk arcunkat. Megvetett, akit bizony nem becsültünk sokra. Több mint 200 éve a világ szemében eszményi ember, racionális, független, csak önmagának tartozik elszámolással, aki birtokol és versenyez, és természetesen győz, és természetesen itt, ezen a világon arat diadalt. Ez a világ alig tud mit kezdeni a gyengével, a dobogóról leszorultal, az átlagossal. Legfőjebb kihasználja célja elérésére, és tömegemberként manipulálja. A betlehemi barlang szülötte és a Golgota áldozata ugyanaz a Krisztus. Ő nem csak, hogy nem megy el az inséget szenvedő mellett, hanem sors közösséget vállal vele. A gyermek Jézus és a keresztúton magát vonszoló Jézus ugyanaz. Sőt, bukdácsolásában erősíti meg a lemaradtakat, és sürgeti a leszakadókat. Odaáll a beteg ágy mellé, Karját, az öz, karját nyújtja az özvegyeknek, meghallgatja a panaszkodókat. Reményt önt a darabokra szakadt család gyerekeinek szívébe. Hitelességét nem a szép szavak és a gondosan megtervezett gesztusok adják, hanem az a mély és személyes melléállás, amire a nyomorultnak szüksége van. Ahogy a költő írja: Pokolba már a szép szavakkal, szeress egy kicsit jobban. Jézus Krisztus ugyanaz tegnap, ma és mindörökké. Imádkozzunk. Uram Jézus, a föld vonzereje téged is, engem is lehúz. Engem sem az elbukásom, a bűnöm taglóz le igazán, hanem a földön maradás. Amikor nem tanulok a korábbi vétkeimből, hanem újból és újból elkövetem, nem azt teszem, amit helyesnek tartok, hanem vissza-visszatérek a büntet helyéhez, mint egy vonza gyűlölet. Azonban te felemeled a fejedet és kiegyenesíted a derekadat, és lépsz tovább. Ezzel együtt az én fejemet is felemeled, az én derekamat is kiegyenesíted, és engem is haladásra bátorítasz emelj magadhoz, Uram, és ne engedd, hogy elszakadjak tőled. Legyen a te vonzerőd erősebb a világénál. Fel akarok kelni minden gyónásomban, talpra akarok állni minden bűnbánatomban. Jöjj, Szent Lélek, izzítsd fel bennem az újrakezdés lelkét. Könyörülj rajtunk, Uram! és a tisztító tűzben szenvedő lelkekem.